Ne csináld velem. Na, most kell óvatosnak lenni, mert most van mire. Meg sem mozdul. Jó, ez kétkezes lesz. Új. Félek. És összeadtam a falat, ezt nem hiszem el. Na ezért fogunk festeni. Juhu! Hallod? Ez amúgy nagyon büdös. Fúj! Ez vallatni lehetne, komolyan mondom, gyerkőcök. Ez jól sikerült. Most apám speedrun lesz. Megelélegezvén már ezt is bedobom. Rugó lefelé áll. Bedobjuk. Másik rugóval lenyomjuk. Oké, jó. Ezt kihúztuk, csavart leszedjük. Rárakjuk ezt a micsodát. Fejjel lefelé állítjuk. Bedugjuk. Rézolátét. Csavar. Csavarral kibindzsizzük. Megtekerjük. Oké, szorul. Kihúzzuk. Jöhet a porvédő. Jöhet rá. Belehúzzuk többig. Azt a... Oké, jó. Befogjuk a satuba. Rendben, és jöhet a 75 milli olaj. Gyere be! 1, 2, 3 és 3/4. Jöhet a távtartó. Jöhet a kupak. Gyűrűvel fölfelé. Kivesszük a cuccot a satuból, befogjuk rongyiba. Lenyomjuk először kézzel, assza, ez itt most bement szépen, jó. És most jön a szenvedős része, de hát nincs mit tenni. Ne szemtelenkedjél. Jó. Fekete kupak, azt előbb elfelejtettük. Hölgyek, urak, úgy gondolom, hogy ezzel mintha meg is lennénk. Gyönyörűek. Oké. Jó, hát ez, hogyha az ember tudja majd mit kell csinálni, akkor egész gyorsan megy. Köszönöm, hogy itt voltatok ma is. Hamarosan érkezünk. Tudjátok, edzetek sokat, hidratáljatok sokat, és munkoljatok valami villákat, meg kanalakat, meg késeket az új garázsaitokban. Sziasztok!